Sziasztok! Negyedik nap, Langkawi, Malázia. Nagyon sok minden zajlik egyszerre, úgyhogy elég nehéz beszélni erről. De amit most szeretnék veletek megosztani, az egy ma reggeli élményem volt. Sokat beszélünk arról, hogy szó van arról, hogy a Föld az túlnépesedett, és hogy vannak azok az emberek, akik igazából arra vannak beállítva, hogy fogyasszák a Föld tartalékait, és vagyunk azok, akik szeretnének a Földdel törődni. És mindannyiunknak van tudása azzal kapcsolatban, hogy milyen hozzájárulás lehet a világnak, a Földnek ahhoz, hogy meggyógyuljon. Egyrészt a nevetés, a jókedv, az, hogy azt nézzük, hogy hogyan lehetünk hozzájárulás egymásnak, hogyan lehetünk hozzájárulás a természetnek. Vannak néhányan, akik földgyógyítóként érkeztünk ide. Bizonyára vannak köztetek, akik felfedezték már ezt magukban, hogy különös vonzalommal vannak a természet iránt, az állatok iránt. Az állatok megjelennek mondjuk a jelenlétükben, vagy egységet éreznek a természettel. Ez mind-mind olyan képességek eredménye, vagy mondhatnám azt, hogy rejlenek mögötte, amelyeket lehet, hogy nem is tudatosan működtesz, de a Földet gyógyítod vele. Amióta itt vagyok, folyamatosan futtatom a Földdel való egységközösség energiáját, és kérdezem a Földet, hogy milyen hozzájárulás lehetek neki abban, hogy meggyógyuljon. Ma reggel lementem úszni, és ahogy belementem a vízbe, hátrafeküdtem és elkezdtem lebegni, a sós víz fenntartott, nem is kellett mozognom, sem levegőt vennem, és teljesen a víz felszínén tudtam maradni, és elkezdtem futtatni a Földdel való egységközösséget, megtapasztalni azt, hogy milyen az, amikor egybe vagy a vízzel, a természettel, jelen vagy. Majd kijött a szobatársam, aki egy nagyon kedves kínai lány, és mondom neki, hogy gyere be a vízbe. És mondja, hogy nem merek bejönni, mert félek a víztől, és nem is tudok úszni. És mondtam neki, hogy gyere be, itt vagyok, és segítek neked, hogy megtapasztald, hogy milyen ez. Bejött, és mondtam, hogy feküdjön fel a vízre, és majd meg fogom tartani. És felfeküdt, fogtam a derekát, meg a vállát, és csak jelen voltam vele. És beszéltem hozzá, és tisztítottam neki, hogy bármi, ami följön, az most így nincs jelentősége többet, hogy milyen az, amikor a természettel egységben van, és milyen az, hogy a természet támogatja, a víz megtartja. És ami a lényeg, az, hogy a jelenléttel, ami létrejött, és amit ő is elkezdett jelen lenni a természettel, olyan boldogság érzése lett, annyira felszabadult, hogy egyszerűen elmúlt a félelme. És ezt a gyakorlatot csináltuk kb. Egy 4 óra 20 percig, úgyhogy a hátán volt, aztán a hasán volt. És akkor mondtam neki, hogy oké, akkor most úszol. És annyira vicces volt, mert hogy mondtam, hogy megtartalak, ne félj, és elkezdett úgy, ahogy látta úszni. Először még nem ment, aztán nagyon igyekezett és próbálkozott. A lényeg az, hogy körülbelül megint 4 óra elteltével megtanult úszni. És úgy, hogy nem kellett tartani, hanem arrébb álltam 15 méterrel, és odaúszott, meg visszaúszott, és folyamatosan úszott. És amit ezzel szeretnék mondani az, hogy ha csak jelen vagy a jelenléteddel, anélkül, hogy bármit is csinálnál, csak ott vagy azzal a jelenléttel, amivel tudsz élni, amikor nincsenek gondolataid, akkor azzal olyan teret nyitsz a másiknak, hogy bármit meg tud változtatni, és bele tud ő is lépni abba a tudásba, ami az övé. És ez nem kellett csak fél óra.
És ez fantasztikus élmény volt nekem is, meg neki is. Úgyhogy ezt szerettem volna nektek üzenetként elhozni a mai napra. Fogok még jelentkezni, elég intenzív ez a pár nap. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és köszönöm szépen, hogy megoszthattam ezt az élményt veletek, és kívánok nektek nagyon-nagyon csodás napokat, megéléseket, és kívánom, hogy mindenki bele tudjon lépni abba a tudásba, ami igazából ő maga. És zárásképpen még szeretném elmondani, hogy készülök egy eseménnyel, hamarosan fel fogom tenni az időpontokat, a helyszíneket. Szeretnék egy olyan eseménysorozatot létrehozni, ahol összejöhetünk azok, akik földgyógyítók vagyunk, és beleléphetünk abba a tudásba, amit tudunk. És ezt elkezdjük működtetni együtt, csoportosan, mondjuk 1 órát, a természettel együtt, és elkezdjük gyógyítani a Földet. Úgyhogy akinek ez hívás, és szeretne jönni, jelen lenni, szeretettel invitálom, és álljunk bele abba a tudásba, amit igazából tudunk. Anélkül, hogy lenne bármilyen kifogásunk is ezzel kapcsolatban. Úgyhogy nagyon kíváncsian várom, és nagyon várlak benneteket, hogy valami nagyon-nagyon csodálatosat hozzunk létre végre. Hogy létrejön a változás a Földön, a világban, amiért itt vagyunk. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!